Újra tervezés, de már passzívnál, Oftedál, Grósz, Győri-Lukács, szép! Ahogy a bírók föltették passzívra a kezüket, elindult a győri akció és gólig is ment. Oftedál, adja nagy passz, Győri-Lukács! Oftedál most egészen szenzációs, ahogy a rosszlogat. Igen, volt pontatlanság az ő játékába is, de hát ettől ilyen szuper játékos, hogy összekapta magát, azt gondolom, és nagyon szép labdákat ad, nagyon jó készít elő. Amellett, hogy lőtt négy volt, a védekezése is nagyon sokat érezett, káprázatos blokk volt, lehet futni, Győri-Lukács, keresztpassz, satszul, gól! Igen, volt egy pillanat, amikor megállt Győri-Lukács Viktória, hogy hova passzolja és kinek adja. És ez a második megoldás volt, nagyon-nagyon szépen hozta a helyzetbe a szélső társát. Igen, én is ezt érzem, hogy most egyelőre sajnos nincsenek meg a megfelelő kiérkezések és tiszta lövések, mennek átlövések a kapura, de jön a válasz szerencsére. Újabb Oftedál gólpassz Győri Lukácsnak. Leno. Júj, milyen labda volt és milyen játék, hát ez gyönyörű volt. Győri Lukács negyedszer. Itt van Rű. Szédületesen nagy passza. Hú, nincs ítélet. Köszönjük szépen, Enzeminko fut, és teszi a labdát Győri Lukácsnak. Gól! Gól! Muszáj volt, hogy nyerjünk, és tényleg, és nagyon boldog vagyok most.